Az első gyerekemmel mikor várandós lettem, akkor még nem tudtam, hogy otthon szeretnék szülni. Viszont a kórház, ahol szerettem volna, amit választottam, azok azt mondták, hogy vegyem fel a kapcsolatot valamilyen nőgyógyásszal, és menjek el magámba, és akkor majd ezen az úton kerülhetek el hozzájuk, és ez nekem nagyon nem volt szimpatikus így elsőre, hogy legálisan akárhol a Budapesten éltünk akkor, és akármelyik kerületet választhattam volna, és hogy egyből így elutasítottak, és azt mondták, hogy fizessél először is jó sokat. És akkor volt Geri Áginak, ez 2018-ban szültem, igen, 2018 év elején. Tehát, hogy emlékszem, hogy akkor így a hírekben volt valami, vagy csak én hallottam, és nem is volt ez teljesen, na mindegy, de hogy így akkor elkezdtem rákeresni, hogy igazából mit is jelent ez az otthonszülés, vagy hogy mi is neki a története, és akkor rátaláltam az oldalára, ott ajánlott egy könyvet, a születés művészetét, és akkor, ahogy azt a könyvet így elolvastam, akkor egyre inkább jött egy ilyen hang belülről, hogy otthon szeretnék szülni. És az elején ez ilyen viccként hatott a környezetembe, nem vették komolyan. És az az igazság, hogy én sem tudtam az elején komolyan venni magamat, de így a könyv vége fele egyre inkább azt éreztem, hogy nem tudom de hogy erre én is képes vagyok, és ezt szeretném, ez az én utam. Nagyon tetszett a koncepciója, ahogy fel volt építve, hogy elmagyarázta, hogy igazából tényleg mennyire egy természetes folyamat a szülés, és hogy erre minden nő képes. Ugyanúgy, ahogy az állatok is megszülnek természetes körülmények között, ezt sem kell egy kórként tekinteni és bevonulni a kórházba. És aztán felvettem egy bábával a kapcsolatot, voltam nála egy ilyen ingyenes tájékoztatónapon, és akkor onnantól már biztos volt, hogy ez az én utam. Egy csütörtöki nap volt, reggel elment a nyákdugó, és akkor én onnantól a bábai ajánlásokat nagyon komolyan vettem, hogy pihenés, evés, relaxálás, mert hogy azt mondta mindig a bábám, hogy sose tudhatod, hogy hány napig fogsz vajudni, ezért fontos, hogy onnantól komolyan vedd azt, hogy pihenjél. Korán hazamentünk, átjöttek még valami barátaink, mert akkor így még nem voltak kontrakciók, tehát konkrétan nem indult be, és akkor valami este 8 óra volt, amikor egyszer csak így jöttek a kontrakciók, és mondta a férjem az egyik barátjának, hogy ezt akkor most így stopperoljuk csak le, mert olyan furcsán sűrűn jönnek, és akkor így tényleg óramű pontossággal 5 percenként jöttek. Akkor mondtuk, hogy na jó, akkor segíthetnek felfújni a medencét, de akkor menjenek el. Emlékszem, hogy beültem egy kádvízbe, ameddig fújta a medencét Gábor. Akkor jött a hányinger, hánytam, tehát hogy tényleg minden ilyen, mint a nagykönyvben, így nagyon át tudtam magam adni. Az 5 perces és a 3 perces, majd a 2 perces, 1 perces kontrakciók között is tudtam aludni, vagy hogy hát azt mondták, hogy ha nem is konkrét alvás, de hogy egy ilyen mély meditatív vagy alfa állapot, amiben rákészülsz a következőre. És emlékszem, hogy volt egyszer csak egy pont, amikor azt éreztem, hogy na itt most kezdődik valami, és akkor így emlékszem, hogy volt egy ilyen durvább kontrakció, valószínűleg akkor ment át a fej a medencén, hogy egy jó nagyot így köptem a földre, így csuláztam, és el is kacagtuk, hogy ja, ez most azért kemény volt. Akkor felhívtuk a bábát, és hát ugye az, hogy általában a nők, azt mondta a bábám, hogy ne izguljak, én majd fogom tudni, hogy mikor szóljak, mert hogy általában mindig sokkal hamarabb szólnak, mert így megijednek is. Na hát amikor mi felhívtuk, meghallgatott egy kontrakciót, és mondta, hogy úristen, ez már az, menjetek be a szobába, nem tudom, hol vagytok, éppen a WC-n ültünk, mert én meg azt éreztem, hogy szétszakadok, és tulajdonképpen aztán nem is ért oda a bába, de valahol én titkon szerettem volna is azt, hogy senki ne legyen ott, csak mi ketten, amikor világra jön. És akkor megszületett, és gyorsan rám raktuk, az volt a terv, hogy
hogy majd hagyjuk, hogy felkusszon magától, de emlékszem, hogy annyira, tehát amennyire szerettem volna, valahol azért így utólag éreztem azt, hogy így sokként ért. A második szülésnél viszont már hát nem minden történt úgy, ahogy szerettem volna, sőt, a Freebirth-re készültünk, ami szaksegítség nélküli otthonszülést jelent. Hát lényegében, ami az elsőnél történt, ugye, hogy nem volt ott a bába, de ugye ott azért fel volt kérve, tehát hogy a háttérnek ott volt, csak így alakult. Az első várandóság, a szülés utáni, az egy vetéléssel ért véget, amit így azért is szeretnék elmesélni, mert nagyon keveset beszélünk a vetélésről. Amikor elvetéltem, utána mondta el egy csomó más nő is, hogy hát igen, nekem is volt vetélésem, az édesanyám is akkor mesélte el, mert valahogy úgy érzem, hogy ilyen tabu övezi ezt a fajta halált. Az volt, hogy egyszer csak így este, amikor a 11. hétnél lehettem talán, amikor este néztünk valamilyen filmet, és néztem, hogy most mi történik, valami szivárgást érzek magamban, vajon bepisírtam volna ennyire így magam alá, pisilek filmezés közben, és akkor így lenyúltam, és utána láttam, hogy véres a kezem, és egyből elkezdtem zokogni, annak ellenére, hogy tudtam, hogy megtörténhet az, hogy várandóság alatti vérzés, és az még egyből nem jelent tragédiát. De hogy itt valahol ott már így belém hasított, és a szívemén abszolút éreztem, hogy ez ennyi volt. Viszont így nagyon gyorsan felvettem a bábámmal a kapcsolatot, akkor már Erdélyben éltünk, úgyhogy a Magyarországgal felvettem a kapcsolatot, és gyorsan elkezdtem így olvasgatni, mert azt éreztem, hogy nem szeretném a klasszikus utat ebben sem, hogy bemegyek a kórházban, és akkor kikaparnak, vagy kiszívnak, hanem hogy annak mi a természetes lefolyása, a beavatkozás nélküli, vagy hogy van-e ilyen. Úgyhogy így el is döntöttük, hogy akkor otthon maradunk, és megvárjuk, hogy magától kilöködjön. És emlékszem, hogy így egész nap napközben így valami már így lógott ki belőlem, de hogy így nem jött ki teljesen, és azt hiszem, hogy az a 12 óra az pont az volt, hogy így meg tudjak érkezni erre az elengedésre, rá tudjak hangolódni. És emlékszem, hogy akkor így altatásidő volt pont, akkor még az első lányommal nem volt soha az, hogy nélkülem aludjon, úgyhogy hogy bevonultam a fürdőbe, hogy jó, akkor ezt most így megpróbálom kilökni, és a férjem kint volt, ringatta a lányomat, a lányom nagyon üvöltött, én is kb. Pont azt éreztem, hogy így lelkemből üvölt, valahol én üvöltök benne, és akkor kinyomtam, megszültem. Azt mondták, hogy valószínűleg nem volt, tehát a méretek alapján nem volt meg 12 hetes, tehát már hamarabb elment. És akkor utána nem is volt ennek semmilyen fizikai tünete, teljesen kiürült, nem lázasodtam be. Emlékszem, hogy volt egy ilyen, hát pont mint a gyermekágyban, hogy ugyanúgy a testednek arra van szüksége, hogy pihenj, regenerálódj, feküdjél. Itt meg tudtam gyászolni, el tudtam engedni, meg tudtam érteni azt, hogy ez most valamiért így kell történjen, ez így van jól. 2 hónapra rá nem is számítottam rá egyáltalán, sőt, megint megfogantam, és emlékszem, hogy nagyon, tehát ahányszor nedvességet éreztem a bugyimba, egyből az volt a reflex, hogy úristen, akkor ez most vajon megint vetélés, vajon most megint vérzek. És elmentem a nagyobbik lányommal, már nagyobb pocakkal, 3-4 hónaposan, és a kutyával, a kölyök kutyával egy kirándulásra, és akkor úgy elég sokat cipekedtem, és volt egy bevérzésem, és akkor én onnantól 1 héten keresztül, ameddig időpontot kaptam, meg eljutottam orvoshoz, én azt gondoltam, hogy az a baba halott bennem. És aztán kiderült, hogy nem,
a nőgyógyászom, az akkori, azt javasolta, hogy egy férfi volt, sose fogom felejteni, hogy hát nem tudjuk, hogy miért volt ez a bevérzés, kiméljem magam, és kerüljem a szexet, és hogyha mégis a férjem nem bírja ki, és akkor ugye a férfinak meg kell adni a szexet, mint egy kekszet, akkor csak tartsam oda, de ne élvezzem. És emlékszem, hogy így ültem, ilyen sokkosan, hogy úristen, hogy ezt így vajon hogy gondolja. Hát nem, tehát hogy a testemre hallgattam, és nem figyeltem erre az orvosi ajánlásra. Kb. Tehát 34 hetes várandóságban volt egy nap, amikor így voltak, hát így keményedett meg a hasam, és akkor egy picit így megijedtem, érdeklődtem, hogy ez vajon lehet természetes, mondták, hogy persze, semmi probléma. És volt egy időpontom a nőgyógyászhoz péntekre. És volt egy megérzésem, hogy rendben, hát a Freebirth én döntöm el, hogy mikor megyek ultrahangra, vagy hogy amúgy is én dönthetem el, hogy mikor megyek ultrahangra. Én azt terveztem, hogy majd a vége fele, amikor közeledik, tehát hogy mit tudom én, 1-2 héttel a jósolt időpont előtt szeretnék csak elmenni, hogy megtudjam, hogy be van-e fordulva, és fejvégű. Úgyhogy úgy voltam vele, hogy elnapolom 1 héttel későbbre. Szombat éjjel volt az, hogy hát igazából ott akkor nem, tehát teljesen nem akartam felismerni, de hogy ott már kőkeményen benne voltam a vajudásba. Szombat reggel, amikor így eljött a fényesség, 6 órakor emlékszem, hogy felhívtam egy barátnőmet, és mondtam neki, hogy így segítsen, mit érez, mit lát. Van ez a dolog, nem tudom eldönteni, hogy mi van, és félek kórházban menni azért, vagy azért, hogy be se indult, de bent tartanak, tehát hogy egyáltalán félelem volt. És akkor bementünk gyorsan a kórházba. Ja, mondjuk amiután letettem a telefont, utána megint csak így lenyúltam, és így éreztem valamilyen kereket és simát. Azt hittem, hogy a feje csak a magzatburok volt. És akkor itt nagyon gyorsan összepakoltam pár cuccot, és bementünk a kórházba. Ugye akkor még mindig Covid volt, nem vették komolyan, hogy én, tehát ugye akkor én már nagyon közel voltam megint csak, és nem vettek komolyan, tehát 4 kézlábba juttam, fújtam ki a levegőt, ommogtattam, és közben kérték az adataimat. Hát itt tényleg azt láttam, hogy azt gondolják, hogy jól van, itt van ez a fiatal nő, és akkor itt most túl dramatizálja. Majd egy olyan 10 percre rá megérkezett egy nőgyógyász, mondta, hogy fáradjak be a szobába, hogy akkor meg szeretne ultrahangozni, kérdezte, hogy van-e bármilyen papírom, mondtam, hogy nem, mert nem szerettem volna ultrahangra járni, nem éreztem indokoltnak. És akkor onnantól megkezdődött már egy ilyen hatalmi harc és lenézés, hogy úristen, hogy én mit képzelek, mi az, hogy nincsen ultrahang, tehát ők erről nem hallottak még soha, hogy mi volt ezzel a szándékom. És akkor beült a kis gépem mögé, mondta, hogy másszak fel az ágyra, és mondtam, hogy jó, egy pillanat, hogy esetleg fel tudna segíteni, vagy a férjemet behívhatom, mert őket mondta, hogy már kint kell maradni. És mondta, hogy dehogy is, hát nem érhet hozzám. Úgyhogy mondtam, jó, rendben, akkor mindjárt felmászok. Akkor megint jött egy kontrakció. És akkor elkezdett üvölteni, hogy de hogy mi történik, hogy már ennyire előre haladott állapotban vagyok. És mondtam, hogy hát én elmondtam, hogy már vajúdok, és lenyúltam, és érzem a magzatburkot. Hát neki nem ezt mondták. És tehát tulajdonképpen onnantól így mindenért engem hibáztattak, még ők voltak bepánikolva az én gyerekem miatt, mert hogy én felelőtlen szülő, ugye, aki életveszélybe sodrom az állampolgárt, a friss állampolgárt. Valahogy felmásztam a székre, vagy felfeküdtem az ágyra, mondtam, hogy nem tudok feküdni, mert nagyon fáj, és 4 kézláb szeretnék, hogy meg tudna úgy ultrahangozni, de hogy is, hát mindenképp feküdnöm kell. Úgyhogy azt is így fog összeszorítva,
megtettem, akkor onnantól nagyon bepánikolt, mondta, hogy Jézusom, hát itt már meg se tudnak császározni, ez mennyire veszélyes, mennyire felelőtlen, az is lehet, hogy agyvérzése lesz, mert hogy hát hogy is tudna megszületni az a gyermek természetes úton. Hát onnantól így olyan dolgokkal riogattak, amit így utólag se értek. És akkor megérkeztünk a szülőszobára, ott további ilyen abúzusok, tehát, hogy ordibáltak, hogy üljek már, felmondtam, hogy rendben, időre van szükségem, megint kontrakció, akkor tehát így nagyon-nagyon ki tudtam zárni őket. És akkor mielőtt felmásztam volna a székre, akkor felraktva az egyik lábam, és megint, és kipukkadt a magzatburok, kifolyt a magzatvíz, akkor a bába elkezdett ordibálni velem, aki ott volt, a szülésznő, hogy úristen, most itt mindenkit lefröcsköltem, még az orvost is. Kacagtam magam, hogy elnézést, ön szült. Már így odasúgtam a bábának, így megfogtam a kezét, hogy támaszkodjak rá, és másszak fel, és akkor talán ott valamilyen minimális empátia megszületett abba a nőbe. Akkor felfeküdtem az ágyra, ott is azért voltak ilyen kérdéseim, hogy esetleg nem lehetne más pozícióba, hogy nekem ez nagyon nem ez jönne ösztönből. Mondták, hogy fogadjon már szót, anyuka, annyit ellenkezik, okoskodik. Mit szeretett volna maga ilyen természetesebben akart szülni, vagy hogy miért ellenkezik ennyit? Ilyen pódiumi beszédek voltak, miközben én vajudtam a kecskén, egekbe tárulkozó lábbal, kiszolgáltatva, meztelenül. Addig ott voltak, hogy heten, ugye ez ilyen nagy szenzáció volt, hogy úristen, itt van ez a nő, semmi papírja nincs, mi lesz most koraszülés. Hát ilyen kuriózum voltam. És akkor így összekaptam magam, és azt mondtam, hogy jó, tehát meg kell próbálni, ha nem sikerül, nem baj, de hogy meg kell próbálni. Most ez az egyetlen út van. És akkor így, még van egy ilyen emlékem, hogy elkapták a bal kezem, és így beleszúrtak valamit a kanőt, és így elhúztam, és mondtam, hogy nem szeretnék oxitocint. Mindjárt megszülöm ezt a gyermeket, mit szeretnék, mit adjanak, fájdalomcsillapítót, semmit ne adjanak. És akkor egyszer csak így éreztem, hogy jó, kicsusszant a fej, megszületett a baba, és onnantól így el is hagyott az erőm, tehát éreztem, hogy jó, akkor innentől nem tudom, hogy mi következik. Elvették, kérdeztem, hogy láthatnám, nagyon-nagyon be voltak pánikolva, tehát egyszerűen annyira, nem tudom, tényleg az volt a legszokatlanabb, hogy ez az én gyerekem, tehát hogyha valami probléma lesz, az nekem a legnagyobb vesztesége elsősorban, és hogy így mégis ők úgy kezelnek engem, mint aki ezért erről az egészről tehet, és mint akinek a legkevésbé fontos. És kérdeztem, hogy esetleg így megnézhetem, vagy persze, odaadták kb. Nem tudom, 10 másodpercre, és akkor onnan el kell vinni, megvizsgálni. Emlékszem, hogy onnan még annyi erőm volt, hogy akkor ugye a mélylepény szülése, és elkezdtek is siettetni, hogy na, akkor kezdjem el nyomni, és mondtam, hogy nekem már van egy gyerekem, és szeretnék erre időt kérni. Hát most szültem meg a gyermeket, teljesen természetes, hogyha még fél óra múlva szülöm meg. És oda jött a nőgyógyász, jó kis erős férfi karjaival, így elkezdte nyomogatni a gyomromat, és így levettem a kezét, mondtam, hogy ezt fejezze be, és így elvette a másik kezével a kezemet, és megint, hogy én már annyit ne okoskodjak, hogy ő ezt majd megoldja. És ugye mivel nem volt kórházi tapasztalatom, én egyáltalán nem tudtam, hogy akkor innentől mi következik. Bevittek egy szobába, és akkor ott hagytak egyedül. Felhívtam Gábort, és így emlékszem, hogy elkezdtem nagyon-nagyon zokogni, és ott így onnantól így egy mély zuhanás kezdődött meg. Nem értettem, hogy most mi van, miért vagyok ott egyedül, mi történik, mit kell csinálni, hol van a gyerekem. Hát úgy éreztem magam, mint egy ilyen földön kívüli a börtönbe, vagy nem tudom, hogy nem mond senki semmit, nem tehetem azt, amit szeretnék, nem láthatom a saját gyerekemet. Egyszerűen tényleg így nem értettem, hogy ez hogy
történhet meg a világba, az emberek között. Vagyis, tehát rengeteg történetet olvastam, nem úgy értem, hogy hirtelen azt hittem, hogy egy másik bolygón vagyok, hanem így azért teljesen más ezekről olvasni, és teljesen más, amikor az ember élesbe belekerül ebbe, és megtapasztalja azt, hogy semmibe veszik. Valamikor felvittek, inkubátorba volt a lányom, Zsája, és hát mondták, hogy nem lehet megfogni, vagy nem lehet kivenni. Emlékszem, hogy így, amikor így először láttam, még mindig olyan nagyon szép piros posgás volt, és annak ellenére, hogy korábban született, hát nagyon, nagyon kisebb volt, mint amire, de amúgy 2,5 kiló volt. De egyáltalán nem volt nagyon kicsi, vagy nem volt sovány. Rosszabbodott az állapota, tehát azt mondták, hogy valószínűleg volt valamilyen tüdő probléma, ami miatt beindulhatott a koraszülés. Onnantól meg tudtam, vagy azt éreztem, hogy is legyen jobban ez a gyerek, amikor ott fekszik 0-24 egy dobozba, egyedül. Úgyhogy ahhoz képest, hogy azok a gyerekek, amit tapasztalnak, akik otthon születnek, vagy háborítatlan körülmények között születnek, hát azért ez egy elég kemény indítás, amikor egyedül vagy egy dobozba. És rosszabbodott az állapota, amit én abszolút értettem, hogy így hogy is legyen jobb. És igyekeztem sokat járni hozzá, ott lenni legalább kívülről, de emlékszem, hogy így nagyon-nagyon fáradt voltam, és nagyon nehéz volt. És aztán emlékszem, hogy egyik reggel arra keltem, hogy így jövés-menés volt nála a szobába. Mentem, hogy megkérdezem, hogy valami probléma van, nagyon sokan voltak bent abba a szobába, ahol volt az inkubátora, és mondták, hogy kint kell maradnom, úgyhogy egy ilyen üvegen keresztül néztem, hogy mi történik, ott van rengeteg, tehát hogy így nem tudom, 6-an voltak abba a kis térbe, és így nagyon pánik hangulat volt. Talán valamelyikük felvilágosított, hogy nagyon rosszabbodik az állapota, nem reagál az antibiotikumokra, amit kap, és ezt mondja, ez volt a 3. nap. És hogy hívták a mentőt, és hogy át fogják szállítani a gyermekemet a brassói koraszülött intenzívre, mert hogy ott kompetensebbek. És akkor így onnantól ilyen üveges tekintettel, mint egy ilyen mozivásznon néztem, hogy mi történik, mert nem engedtek oda, és azt is mondták, hogy nem tudok vele menni, mert nem férek be a mentőbe. Hát így elég durva érzés volt, hogy tényleg így teljesen különálló személyként kezelik azt a valakit, aki most született frissen a testemből is, akinek amúgy 18 éves koráig én vagyok a gyámja, vagy én vagyok az, aki döntéseket hoz. És akkor elment a lifttel, így emlékszem, hogy becsukódott az ajtó, és így álltam, hogy na jó, akkor én mehetek is haza, és hogy nem tudom, hogy innentől mi lesz, de hogy akkor nekem itt semmi keresnivalóm, és mondták, hogy jaj, nem, hogy még szükség van egy, mit tudom én, milyen kontrollra. Emlékszem, hogy onnantól így visszajött az erőm, hogy egyrészt semmilyen kontrollra nincs szükségem, mert megtagadom, és saját felelősségre írják rá a papírra, másrészt meg semmi közük ahhoz, hogy én innentől mit évővel leszek. A gyermekem nincs itt, saját felelősségre teljesen rendben vagyok, haza fogok menni, ezt nem dönthetik ők el. Tehát így onnantól mindent nekem kellett kitalálni, utána járni, senki nem mondott semmit, nem adtak egy telefonszámot, hogy jól van, akkor innentől ezen a telefonszámon tájékozódhat, vagy nem hívott engem fel senki. Utána a brassói kórházban, mikor felmentünk személyesen, hogy azt is mondták, hogy ők meg is voltak lepődve, hogy azt gondolták, hogy ezt a gyermeket az anyukája elhagyta, és azért érkezik oda egyedül a baba. Szóval ilyen teljes félrekommunikálás volt. Nem értették, hogy mi az, hogy elhozza a mentő ezt a gyermeket egyedül, és hogy nem. Tehát ott már azért volt egy ilyen fejlődőbb szemlélet, hogy a gyerekkel utaznia kellett volna az anyának. Úgyhogy ott kemény volt. Januárban
szültem, úgyhogy januárban ott álltunk a kórházba, 2 órát a hidegbe vártuk, hogy akkor most bemehetek-e, egyáltalán meglátogathatom-e, mert hogy elmondták, hogy amúgy nincs látogatás, tehát nincs, amit keresek, nincs, amit ott csináljak, láb alatt lennék, nagyon sokkor a szülött baba fekszik még az intenzíven, és mindenkinek az anyukája haza van küldve, otthon ülnek csendben, adnak egy telefonszámot, amit minden reggel 7 és 8 között felhívhatok, és ott majd elmondják, hogy mi van a gyerekemmel, de mindegy, jó, most már, hogyha elutaztam idáig, akkor be kellett öltöznöm ilyen fehér ruhába, előtte megvizsgáltak, egy nőgyógyász megvizsgált, és hogy akkor utána majd, akkor most mégiscsak láthatom egyszer a gyerekem. Ezen az első alkalmon kívül még 2-szer engedték meg, hogy meglátogassam a 3,5 hét alatt, de aztán így hallottam mástól, hogy volt, aki ennyiszer se hallotta, mert egy csomó más nő meg simán beletörődött abba, hogy a legjobb kezekben van a gyereke, és hogy ez teljesen természetes, hogy nem láthatja a gyerekét, mert majd az orvosok intézik, és ez is olyan ijesztő élmény volt, hogy most velem van a baj, hogy nekem ezt nehéz elfogadni, vagy hogy így mit kell ebben a helyzetben tenni. Közben persze tudtam, hogy nem ez a normális, és én érzem úgymond jól, hogy ez nem természetes és nem egészséges. Kaptam róla fotókat, az első az egy videó volt, amin ott van egy kis baba, aki zokog, és nekem azt kamerázzák. Hát emlékszem, hogy így ilyen sírógörcsbe törtem ki, hogy néztem azt a videót, és így kiborultam, hogy ezek nem normálisak, hogy ez komoly, és felvettek egy zokogó gyereket, akit előtte se, utána se vigasztal meg senki. Emlékszem, hogy ilyen valami 1,5-2 órát vártunk a télben, kint az épületen kívül, ameddig kiadták a gyermeket, mondták, hogy hoztunk ugye valamilyen, mondták, hogy kell vinni valamilyen ilyen meleg overált, azt bevették, minden más család ott ült a 2 literes fantás és kólás üvegekkel, meg a cukrász által elkészített tortával. Mi meg ott álltunk, hogy úristen, tényleg itt állunk, nem tudom, -10 fokba, februárban, és azt várjuk, hogy akkor átadják a gyerekünket, meg azt is így valahogy ez a groteszk lelkacagtuk, hogy más milyen hálás, és hozta a nagy tortát, meg üdítőt, mi meg kb. Nem tudom, elég csúnya, sötét helyekre tudnánk kívánni ezeket az embereket. Persze ott van a hála, hogy ezt azért így nem ez tehát a hálámnak, az, hogy hála legyen bennem, nem ez az út. És akkor nagyon nehéz volt az elején. Tehát ilyen agyból csináltunk mindent. Agyból tudtuk azt, hogy jó, akkor most ezt a gyereket gondozni kell. Ez a gyerek azért nem sír, mert a kórházban megszokta, hogy hiába sír, nem jön rá válasz. Az első 1 évre nem emlékszem, hogy éltem túl, mert tényleg csak túléltem minden napot egy mély depresszióban, és 3-4 órákat szoptattam, nem tudtam letenni, nagyon-nagyon durva volt, de közben így most 3 év távlatából azt érzem, hogy így látom a fényt az alagút végén, és mindez azért is volt értelme, hogy megtörténjen, hogy lábra álltam, és tovább tudjam adni az élményemet, és tudjak más nőkön segíteni, és más nők mellé állni, meg hogy elkezdeni itt is egy ilyen felvilágosodási folyamatot, ahol az emberek rájönnek, hogy ez nem természetes, és ezt nem kell átélje más nő.